Sziasztok! Megérkeztünk Ajka-rendekre, a motocross pályákat bemutató sorozatunk első állomására. Befizettük a pályadíjat, ahogy az illik, várjuk, hogy megnyissák a pályát, mert éppen a locsolás zajlik. A pálya szokás szerint frissen megtúrva, locsolva, rengeteg osztrák vendéggel, és hát remegve várjuk az alkalmat, hogy fölmehessünk a pályára. Most egy kicsit pihenünk, rápihenünk a következő etapra. Mentünk egy próbakört, kipróbáltuk milyen a pálya, megnéztük lehetőségeket, nyomvonalakat. Gyakorolnunk kell még azért. Ja. Akkor fogunk csinálni majd onboard felvételt sisakra tett GoPro-val. Ezt nem mondjuk meg, hogy kinek a sisakján lesz, legyen meglepetés. Találjátok ide. Szép az a hely egyébként. Kellemes a környezet. Nagyon jó a székbe is. Szóval menni kéne. De mennünk kéne egy pár kört.
Hú, ez fárasztó volt. Mi legyen a következő terv? Következő terv. Mire gondolsz, pályára vagy? Nem, Egyelőre én itt vagyok fejben. következő etap az arról fog szólni, hogy letámasztom a gázt mindenhol. Igen? Minden túl fogok ugrani. Ez lesz a feladat. Túl ugrok mindent. Igen. Igen, mert most így épp, hogy megvannak az ugrók. Igaz? Az a érintőleg, de már megvannak. Igen, amatőrösen. Igen. És akkor most jönne az, hogy próbáljuk meg nagyon túlugrani, és akkor pont az érkezőben fogunk landolni. Igen. Valamint jó lenne a pár kört mennél fejkamerával a Igen? türkizruhás mögött. Úgy gondolod? Igen. Figyelj, egy darabig tudom tartani. Igen. Egy darabig tudom tartani, hogy a pálya negyedéig. Nagyon jó megy a srác, úgyhogy nehéz lesz. Jó lesz ez kicsit télen, téli edzések. Télen teljesen felszívom magam, lefogyok 10 kilót, felszedek 20 kiló izmot, megtanulok óhéberül, és óbetűzünk rengeteget a homokba. De mennek föl megint a pályára, Igen. lehet, hogy ezt a hullámot ezt kipihenjük, és akkor utána fogunk fölmenni még egyszer, megnézzük, hogy hát ha túl tudjuk ugrani az asztalokat és akadályokat. Vagy legalább keresztbe. Igen. Észrevetted, hogy kezdenek azért kipatkásodni a középnyomok? Hogy már vannak patkák? Vannak olyan furcsa Esküszöm neked, hogy nekem azért kezd tetszeni a Mert már pálya, patkán. mert kezd tönkre menni. Nekem sokkal jobban tetszik, hogyha ilyen ügyeskedni kell, keresgélni a nyomot, megpattintod ugye amit mondtál, hogy van egy ilyen púp a közepéd ennek az ugrónak. a nagy ugró. Egész jól átugrom már azon, tehát hogy így most kezd jó lenni a pálya. Igen, mert ha már a patka ugye fölfele pattint és gázzal szépen operálsz, akkor ott azt igen, szépen meg lehet ugrálni ezeket. Ezért a ami itt pattintókat. van, azért meg irigylem az endurósokat, én nem endurózok, ugye meg nem is szeretem, két külön világ, tehát teljesen különbözik a crosstól, még sokan azt hiszik, hogy tévébe is, ha valami endurós esetleg balesetet szenved, vagy ilyesmi, akkor mondják, hogy a cross motorosok ezt és ezt csinálták. Összemosódik. Próbáltam endurózni, nem az én világom. Itt ez az enduro nyomvonal, ez zseniális lehet. Hát látszik, hogy innen egy könnyebb föl lehetől kezdve, ott kinéztem hátrafelé, hogy merre, hát ott elég komoly enduro Igen. nyomvonal van, az már azért amatőröknek is teljesíthető, de látszik rajta egyre meredekebb, egyre patkásabb, egyre nyomosabb az És egész. egy, jól láttam a tetejében még nagyobb köveket, ilyen mészkőszerű Igen, képződményeket is lehet mészkőszikla. találni. Igen. Ami ugye a legfelső részében van, ahol a technikásunk töltén mozogni a motoron. Hát meg ilyen egyébként nem sok helyen van. Tehát ez, hogy gyerekpálya van, azon gondolkodom, hogy Danit elhozom, és itt nyugodtan mehet, mert nem fognak a felnőttek a nyakába ugratni, nem fogják, nem tudom, esetleg nem észrevenni az érkezőbe, hogy pilinszkázik. Máshova nem biztos, hogy fölvinném pályára, rendes felnőtt pályára Dani, de vérkomolyan kihozom. Ezt most nagyon Igen, komolyan igen, mondom. igen. De el kéne Ezt hozni. egyetértek, mivel hogy egy barátságos, kicsit megszokja azt, hogy terepviszonyokon nem egy sík depóba Igen. vagy egy kis körpályán Pici gyakorolgat. homok, pici hullámok, egy-két kanyar, nagyon jó az egész, nagyon jó. Kicsit pihenünk, akkor lehet, hogy bemutatjuk ezt a pályát, végig sétálunk rajta gyalogosan, és akkor megnézzük, hogy Azt is Kicsit lehet. elemezzük Legfeljebb az unalmasabb részeket begyorsítjuk, bár szerintem nincs olyan. nem lesz. Vagy azt Itt kéne, van inger. hogy fejkamerával, motorral végig beszélni, hogy lassan egy 2-3-ba végigurulni és elmondani, hogy itt azért jó, mert belső mandiner, domb mögött szűk nyom, kívül nagy mandiner, ott el lehet fog. Nagyon jó a pálya, mert sokféleképpen lehet rajta menni. Kezdek éhesni. Éhes, ugye? Szerintem még egyet motorozzunk.
ebédet. Megéheztünk. Úgy döntöttünk, nem megyünk még egyet. Még egy picit melegszik a olajunk, és már sütjük az étel. Mindig odafigyelünk, precízen odafigyelünk arra, hogyha valahol kitelepülünk egy motocross pályára, legyen velünk szemetet. Nagyon helyes. Ezt, miután végeztünk, összeszedjük, becsomagoljuk, az autóval hazavisszük. Figyelj, de te fogsz többet is sütni, ugye? Trumplik. Ugyanezen sokat bántott gyorsértermekben, bármi, ha mellé esik, leesik, azt azonnal kidobják. Akkor is, ha zacskóban van. Zacskós ketchup, ha leesik a földre, azonnal a szemétbe végzik. Rendkívül szigorúak a előírások. Most egy gyors körkép. Gyönyörű Honda CRF 250. Egyenesen 2009-ből. A méltán népszerű Suzuki RMZ 250. 2016? Igen? 16-ból. Valóban nagyon szép motor. És egy depó feeling. A depó nincs tele, de azért úgy vannak emberesen. A rendszámokból ítélve rengeteg osztrák van. De most a Austrian guys helyett nézzünk rá a French fries-ra. Hogy áll a kolompér? A séf. 3 percet írt, betartom, szóval tudom mennyinél. 3 perc az zuhanyzással együtt sem rossz idő. Robert? No comment. No comment. No. Kérem szépen, addig is, amíg ez itt sül, fő, ilyesmi. Itt azt hallottam volna a nagymamámtól még, hogy nem kell kevergetni a krumplit, mert összetöröm ezáltal így. Megtöröm a krumplit, úgyhogy itt megpróbálom nem kevergetni, nézni. Ez így sül. Jó. Egyet pördülünk és kész is lesz. Remek kis ebédet itt az ajkai pálya szélén. A nagyjából $500 000 forintos sütögetőkészlettel, eredeti hegyi kristály olajjal. Jó lesz, jó. Jó lesz. Köszönöm a promót. Nagyon jó. Igen. Azért ezt úgy bárki megcsodálhassa. Tegyünk még ide egy sajtot és akkor még szebb lesz. Így van. Oly, hogy nyúlik a... Azért a crosspályán ezt összehozni. Igen, érdemes volt az eBay-ről rendelni sajtot Franciaországból. Na emberek, mindenkinek Jó étvágyat! Jó étvágyat! Rávezető út. Megnézzük, jön-e valaki, senki. Egyszőleges helyen elfordulunk bénán. Az első ugrató, ez egy kanyarban lévő lyukasugrató lenne. És aztán itt egy rövid hullámsor, hosszú lapos asztal, egy magasabb, hosszú asztal, utána egy lyukasugró, hopp, kanyarban ugró, elpattintjuk, utána jön egy S-kanyar, hopp, egy bogár belerepült a számba, de legalább van mit enni, egy visszafordítócska, érdemes a nyomba maradni, utána rágyorsítunk a felugratóra, egy kicsit nagyobb tempóval, föl lehet ugrani egészen a kanyarig, majd szűken elfordulunk,
vicces kis lepattanóska, hopp, és utána lezúgunk itt. Hosszú elnyújtott balos kanyar, hopp, és utána egy elpattintó, hopp, és utána még egy elpattintó, majd le a völgybe ugrató, itt le lehet zúgni, teljes sebességgel majd rá, nagy asztal, és utána nagyon jó pofa kis felpattintó, hagyjuk elmenni a gyorsabbakat, itt a jobb oldali nyomot választva egy kis lepattintó, majd egy hullámsor. Így. Nézzük ezt egy picit. Figyelnek. Valami nagyon frappáns elköszönő szöveget kéne mondani. Igen. A lényeg az, hogy befejeztük a mai napra a motorozást. Ajkarendeken jártunk, mint ezt már említettük. Mögöttünk a pálya. Nagyon jól éreztük magunkat. Brutálisan elfáradtam. Holnap szerintem kis vizesruhás forogatás ide-oda az izomlázra. Masszázs, nagyon fontos. Csinos hölgyek masszírozgassanak minket. nem masszírozgassanak? Na, mindenkinek ajánljuk a pályát, nagyon jó. Amatőrök is megtalálják itt a számításukat, meg a profik is. Nagyon elfáradtunk. Amint látszik. Úgyhogy még van egy hosszú út hazáig. És hát gyertek ide motorozni. És kövessetek minket. Sziasztok!